Sziasztok! Megérkeztünk Törökországba. Itt vagyunk Én már. is hadd köszönjem. Köszönjél! Köszönj szépen! Na! Sziasztok, csókolom! Na végre, csókolom! Pistike itthon van, nincsen, tudom, mert nálunk van. Sziasztok! Sziasztok! Meg vagyunk jöve Törökországba, átléptük a határt, amit illik tudni, hogy 90 napunk van itt vízummal, át lehet jönni személyigazolvánnyal, mióta Vitya megbeszélt a Erdogán atyával, azóta csak a magyaroknak, csak most, csak nektek, jöhettek nyugodtan. Amit még tudni kell a vízumról, hogy ingyenes, nem kell előre gondoskodni róla, hanem a határon intézik ezt ott a határőrök, és fontos még, hogy 180 napon belül lehet meg ez a 90 nap, tehát ha mi most itt vagyunk 3 hónapot, ki is maxoljuk az egészet, 180 napon belül mi már nem jöhetünk ide-vissza. Egy kis érdekesség, hogy nagyon-nagyon figyelnek rá. Nagyon-nagyon szinte minden igazoltatásnál csak és kizárólag a vízumot kérik el, hogy mikor léptél be az országba és mikor hagyod el. Elméletileg egy-két nap úgy hallottuk, hogy egy-két nap túlcsúszással nincs probléma, de fölötte már kiutasítanak az országból. Illetve fizetni kell rá elméletileg, tehát ezt nagyon komolyan veszik ezt a vízumot. Szóval erről ennyit, amit érdemes tudni, és akkor kezdődjön a harmadik rész, ami a törökországi utazásunk első része. Rajta! Arizona, noon on the 7th of June, then they highballed over the pass. Bulldog Mac with a cannon back and a Jaguar hauling ass. Kitty és Kornél bemutatja sárga csekkek nélkül. Kinézünk az ablakon, és mit látunk? Hogy itt van előttünk az új híd, amit az este nem vettünk ugye észre, mivel lekapcsolták a világítást, de tulajdonképpen itt rá lehet látni. Itt vannak a nagy komphajók. És ma átúszunk. Az a mai napi program, hogy átúszunk. Az be fog járni nekünk. Olyan jön velünk a két kutya, hozza mentőre. Ottan van a komp, az megy át a Csanakkáléba. Tavaly azzal mentünk, de most a hidat választjuk, és még nem tudjuk, hogy hova megyünk. Jobbra azt mondja. Itt állnak sorba a kamionok A kompra. kompjába. Gyönyörű, szép, nagyon robosztus, monumentális. A világ leghosszabb függőhídja, ami tavaly került átadásra, ugye pont azelőtt egy nappal, vagy azután egy nappal, hogy itt elmentünk. Úgyhogy mi még kompoztunk. Gyönyörű, szép, nagyon robosztus, monumentális. Milyen pici rajta egy kamion. Igen. Hát, ez elég szép darab lett. Összehasonlításképpen a Megyeri híd Budakalászon 100 méteres pillanókkal rendelkezik, ez 300. 2 kilométer a legnagyobb átlövéssel a tenger fölött. Megy box rajta, hallod? 5 év alatt építették meg, ami nem kis teljesítmény. Összeszedték magukat. Várják, kiad egy jegyet, amit nem érek el. Aha. 500 méter múlva
de az, hogy itt tényleg mekkora széles utak, meg többsávos, meg minden, úgyhogy ez nagyon komoly beruházás volt. És még, hogy Törökország el van maradva, gondoltuk mi naívan korábban. 4,5 kilométer hosszú. 450 lirát kell fizetnünk. Na ezért üres a híd. De legalább szép. Nem azonnal tudják, elég, ha csak a bankkártyádat adod. Thank you. Have a nice day. Olcsónak nem olcsó. Nem, 9000 forint De egy remek program. körülbelül, de átmegyünk rajta. De brutális, a teteje, mint egy ilyen rakéta. Hú, valami széljelző darul, nézd meg. Van ló, Igen. darul, hogy merre A áll. buló. Ez a hídhoz képest meg egy óceánjáró hajó is. Lötyög. Műtyűr? Lötyög alatta. Hogy mondod, mit csinál? Lötyög. Lötyög alatta. Lötyög alatta. Itt egy csasz. Azt nem tudok 3 sávba menni 9000 forintért, ezt én nem értem. 2 sávot kell használjak csak. De főleg Erdogánnál panaszt teszek. Holnap beszélek vele. Az Erdogánnal, hogy beszéljen a vityával, ez nem normális dolog. Egy sáv le van zárva. De alig tudunk fölmenni a közepéig. Mi van itt ilyen 100 km-es szélben? Szakére vettük a cuccot, túl vagyunk a hídon, jó drága volt, 9000 forint körülbelül. Botinak csak 250, neki 4000 forinttal kevesebb volt, nem baj, ezen is túl vagyunk. A kompárát már nem tudjuk, hogy tavaly mennyi volt, pedig megyünk egy 166 kilométernyi távolságban beütve. Gyönyörű a táj, kicsit izgalmasabb, mint Görögország. Ekkora meccset, azt a mindenit. Sportcsarnok kéne. Ebben kézilabdáznak. Ahogy tetszik, Dzsámi. A bácsi. Új, de szép kis emelkedő van előttünk, de megugorjuk. Jó, de nem szól másoknak. Lejtőről meg emelkedő. Gyönyörű helyeken jövünk, elképesztően szép. Nem felé hegyek. Nézni kell, vagy nem? Nézem. Nézni kell és vigyorogni. Szóval itt vagyunk, megálltunk itt az autópálya mellett, vagy főút, vagy én már nem tudom, hogy fizetőse, vagy nem. Nem. Azt mondja, baba nem. Szóval itt Boti talált egy ilyen jó helyet, vagy útközben itt megálltunk. Szuper, ott a Botond, ő, ott a kis konyhája neki. Főzőcskézik, meg ilyenek. Megálltunk kajálni, már 2 óra van. Szuper jó, pulóveres idő van. Kutyákat megsétáltatjuk, eszünk, aztán megyünk tovább. Itt sütkérezik a Boti. Kb. Én is pont ugyanígy állok. Kis húsos szalonnát pirítok én is. Valamit sütni? Van víz, természetesen, az Isten háta mögött is. Itt is. Ezek így non-stop folynak. Datika iszik belőle. Biztos, hogy lift is van, nagyon komoly. Botond áradozik erről az alagútról, tényleg nagyon komoly, 4 kilométer hosszú, és hát 4 kilométer hosszan kivágták ezt a hegyet. Raktak bele némi lejtőt. Gondolom, végig ekkora lejtéssel Úristen! belefúrni egy ilyen 400 méterenként kiállóval, lifttel. Santa gyanú, hogy ezek miatt érdemes a fizetős szakaszon menni. Mert ami nem fizetős, ott valószínűleg nincs alagút, hanem irgalmatlan hegyre föl, meg arról le, és így tovább, és így tovább. Lejtő meg felejtő. És itt épül valami kisebb projekt, beruházás megint, de ez az infrastruktúra, ez az igényesség itt az autópályák mentén, fákkal beültetve, gyönyörű, díszes falak, motívumok. Aztán tavaly is ki voltunk, most is ki vagyunk. Ázsia! De jó! Piacról mennek az emberkék, itt kb. Minden egyes volt egy kis piac. Egy ilyen utcában nagyjából mindent meg lehet oldani. Minden van. Gotta move it on. I said, baby.
Megérkeztünk, 30-a van, 9 óra körül járunk, és egy ilyen nagyon szuper parkolóban álltunk meg, ingyenes, világítanak itt a pálmafák tövében a lámpái, van nagyon sok lakóautó, biztos valakit dekkoltatja az autót, de láttuk, akik itt élnek is benne, itt vannak. Gyönyörű szép homokos partja van, itt megy le a nap szemben pedig gyönyörű városi fények. De szép. Van WC, biztos víz is. Nagyon jó helyet találtunk. Játszótér, kondipark, nagyon modern. Ez a csendélet ugarít mindenkit. Mindjárt kész a kaja. Van kis kájhánk. Ez a tortillatekercs, és akármi. Mi az, hogy akármi? És ha nem tudjuk meg, mit teszünk, akkor mi lesz? Van például szalvét. Na, mert folyik a paradicsom lé, de ez nagyon finom lesz. Van paradicsomos szalvéta. Csináltam ilyen kaprostejfölössel, szósz, zöldség, husi, sajt. Szétesett tortilla. Hát én nem értem. Na, kötekedős kedvünkben vagyunk, vagy mi van? Jó lesz, jó lesz. Itt megy a boton. Itt botont kell valaki. Itt botont kell. Botont kell valaki. Elment jobbra az autójához. Itt meg kell, hogy álljunk egy picit, ugyanis van egy történetünk ezzel a hellyel kapcsolatban, ugyanis képzeljétek el, hogy nem csak boton mászkált az autónk előtt, hanem valaki más is, aki később felmászott a tetőnkre, a lakóautó tetejére, a létrán keresztül. Nem lehetett, vagy nem tudjuk, hogy mennyire volt aberrált az ember, de nem volt egy okos húzás tőle, ugyanis benn még nálunk égtek a lámpák. Előtte 1 perccel vagy 2-vel csuktam le az ablakot, a tetőablakot, és érzem, hogy nagyon mozog a lakóautó. Kornélnak szóltam, ő először meg sem hallotta, aztán én kinyitottam a tetőablakot, és ahogy kinyitottam a tetőablakot, látom, hogy valaki rajt, vagy felettem mászik a tetőn. A cipőjét, a ruházatát, mindent láttam. Gyorsan abban a pillanatban visszacsuktam, és akkor Kornél kipattant az ágyból. Jó ideges lettél. A szent lakóautóm tetejére fölmásztak, ezt nem szeretem. Kimásztam, körülbelül félig kimentem a tetőablakon, amire ő leugrott a tetőről, majd egy kicsit üvöltözés után ő azt álcázta, mintha ott sem lenne. Elkezdett sétálni. Akkor elkezdtem üvölteni vele, hogy azért álljon meg, hogy ezt beszéljük meg, de nem tette, úgyhogy én lejöttem a tetőről, fölöltöztem, és kijöttünk az ajtón, és továbbra is ő elfelé ment, és kiabáltunk neki, hogy álljál meg, fenyegetőztünk, hogy rendőrség, hogy állj, és akkor elkezdett szaladni. Hát először még nem szaladt, először megpróbáltam hozzá közelebb lépni, és egyre közelebb, és aztán lett az, hogy ő elkezdett szaladni. Ja, ő bement a WC-be egyébként, igen. És én láttam, hogy itt valamit dugdos a nadrágjába, és mondtam Kornélnak, hogy legyél óvatos. Ugye Kornélnak elpattant az agya, tudtam, hogy utána fog menni, és el akarja kapni, és mondtam, legyél óvatos, és elkezdtetek kergetőzni. És így ilyen szép nagy parkba elkezdtünk körbefutni, majd Kittinek szóltam, hogy engedd ki a kutyát, mondom, ketten azért megfogjuk. Na, ez nem egészen úgy jött össze, mert a Dati elkezdett a kóborkutyákkal játszani, úgyhogy ezen még van fejleszteni való, ezen még van. Félreértelmezte a feladatot. Igen, éjfélkor gondolta, elviszem futni, hát aranyhúsa neki, ja nem. Na igen. Igen, és az a lényeg, hogy aztán én visszajöttem a lakóhoz, és mondtam, hogy nem hívok én semmilyen rendőrséget, beülök a kocsiba, és elmegyek az első benzinkútra. Elindultunk az első kútra, és még útközben láttuk, de volt egy 3-4 méter szintkülönbség, egy parkban sétált az ember, akkor még üvöltöztem vele egy kicsit, majd ott elbújt, mi meg tovább mentünk. Igen, tanulság ebből egyébként, hogy ez egy nagyon idilli hely volt, tehát nem gondolta volna az ember, kamerák voltak, sok lakóautó, ráadásul boton mögöttünk állt 1 méterre, és még ez sem biztosíték, úgyhogy az embernek mindig résen kell lennie. De én továbbra is azt gondolom, igen, hogy Törökország jó hely, biztonságos hely. Minden társadalom megszüli a saját szennyét, mocskát, itt is előfordul, ez nem kérdés. Mi pont kifogtunk egyet. Nagyon jó a közbiztonság, tényleg. Én csak azt mondom, résen kell lenni, figyelni kell a gyanús körülményekre, gyanús emberekre, és azért ezeket ki lehet mozogni. Velünk ez történt. Igen, mindig minden körülmény között résen kell lenni, de itt nem kell félni, tényleg a sisakon, bukós sisakot rajta hagyják a motoron, ablakot lehúzva hagyják a kocsiban, benne a kulcs. Nagyon, nagyon jó tényleg, de hülyék mindenhol vannak. Nézzük tovább.
Erről a benzinkútról a következő etap Selcuk tengerpartja volt, ami az egyik kedvenc helyem. Tavaly én hoztam háti motort, és amint megláttam, hogy a tengerparton repülnek török srácok, elkezdtem összerakni a háti motort, majd rögtön az egyik srác meglátta a levegőből, hogy ott van egy lakóautó háti motorral, majd leszállt mellénk, és ott összebarátkoztunk, elmondta, hogy milyen szabályok szerint lehet itt repülni, oda sétáltunk hozzájuk, majd felszálltunk mind a négyen, és befogadtak, elmentünk repülni, zseniális élmény volt, nagyon-nagyon-nagyon jó pilóták, és jól is repülnek. Igen, és elmondták, hogy lehet ott repülni, applikációt kellett tölteni, stb. Amíg én raktam össze a háti motort, Kitty kitöltötte az applikációt, így volt a papírjaim alapján, és már mentünk is a levegőbe. És repültetek egy tök jót, és tényleg Zseniálisak. nagy élmény Nagyon, volt nagyon. kívülről is. Nézzük most ezt. Meg lehet innen repülni, hallod? Beszakott. Meglátna azonnal vissza. Igen. Mi lesz át? Aha. Jaj, de szép! De raj! Hát ez nagyon raj! Yes! Elsőre. Na, milyen vagy? Nagyon ügyes voltál. Igen. Ja. Nagyon jó volt. Ó, de szépek voltatok. És térjünk vissza a jelenbe, nézzük a mostani szelcsuki élményeinket. Ide jöttünk tegnap, csak Onórral sikerült ugye a szilveszterezést összehozni. Családi partit lemondta, és akkor végül azt mondta, hogy menjünk át hozzá. Úgyhogy elmentünk innen este, most pedig visszajöttünk, mert ő anyukázik, meg ilyesmi. Egy kis életérzés a szelcsuki tengerpartból. Új év napja van, és kigyűltek itt a helyiek. Jött egy pár lakóautós és lakókocsis, furgonos, de legtöbben helyiek, és rakják a tüzet, megy a zene, nagyon komoly, és az egész part ilyen rohadt hosszú, és tele van végig. Jött a traktorral, a fiú elhozta a lányt, a romantikus tengerparti traktorozásra. Ha megnézzük a szomszéd mindjárt. Ide készül a konyha. Abból menekültünk, hogy a szomszéd flexel. Ezen ami történik, bírunk a világ végére, és a szomszéd flexel. Inverter szerelés van, kérem szépen, korán reggel. Kint 10 fok, napozás, és bent inverter szerelés van, és természetesen van nálunk mindenféle mérőeszköz, többek között scope. Nézzük a használati leírást. Miközben meghallom, hogy egy helikopter errefelé jön. Az nagy madár az. Yes! Folytatódik tovább az inverter szervizelése. Az egyik 220-as inverterünk az kifingott. Fogalmunk nincs, hogy olyan van. Ez az inverter, ez egy jó inverter lenne, ha nem 260 volton üzemelne, és nem tenne tönkre mindent.
De drága Boton komám azt mondta, hogy ez elég komolyan meg van építve, szedjük szét, hát ha állítható, és találtunk rajta egy potmétert, amivel beállítottuk a 220 voltot, úgyhogy van remény, hogy lesz áramunk. És megjöttek a lovasok is. Jaj, de egy gyönyörű látvány a napsütésben. Elindulunk innen Szelcsukból, január 5-e van, 5 napot töltöttünk itt nagyjából. Megyünk Akyaka felé, 200 kilométert fogunk haladni. Nagyon élveztük az itt létet, ilyen csillelés volt. Éjszakánként azért lehűl az idő, ilyen 6-8 fokra, meg ilyen 2-ket is írtak, de mi abból nem vettünk nagyon észre semmit. Napközben pedig csodálatos 17 fok volt, és pólós és napozós idő, úgyhogy hajrá, indulunk is tovább. Most fognak készülni a drónos felvételek, én fogok kiállni az autóval a partról, Kornél már elindult gyalog a drónnal együtt,